Ebben a videóban bemutatjuk a uplan egyik legnépszerűbb funkcióját, a varázslót. Nem csoda, hogy minden uplaner kedvence, hiszen leveszi a vállatról a munka oroszlán részét. Legyen szó hagyományos elektromos, lokszon vagy IT projekt tervezéséről, a varázsló automatikusan elhelyezi az eszközöket az alaprajzon. Miután feltöltötted az alaprajzot, beállítottad a méretarányt és az eszköztáron végighaladva megrajzoltad a falakat, ajtókat és ablakokat, jöhet a varázsló. Csak válaszd ki, hogy melyik funkcióra van szükséged lokszon, hagyományos vagy IT projektedhez. A varázsló pedig pár másodperc alatt az összes szükséges eszközt lehelyezi. Módosítanál valamit? Egyszerűen áthelyezheted vagy törölheted az eszközöket, és újakat is hozzáadhatsz a projektedhez. Ráadásul minden eszköz azonnal megjelenik az ajánlatban is, így azzal sem kell időt töltened.